Jó! Innen kaptam, mindjárt oda koncentrál. Figyelj! Ide rá! Vissza! Szuper! Nagyszerű kis bogom! Jó! És minden szeretettel, minden pozitív megerősítéssel. Okos! Én már csináld lükköket és forog, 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 így, vissza, forog, vissza, forog, már ilyen pici korba gyönyörűen rávezethetők mindenre. Itt, körbe. Lábhoz. Szuper! Jobbra. Lábhoz. Nagyszerű. De szuper kis láb. Nagyon jó. Ez. De nincs kattanás, addig ő próbál. Ül. Figyelj. Feküdj. Nagyon jó. Ül. Jobbra. Figyelj. Nem. Figyelj. Szuper! Minden feladatra kellett volna adnom a kaját, már egy pár feladatot itt megtanítottam neki, és most már rögzítem azt is, hogy nincs egy falat. Áll, itt, hajol, hajol. Bravo! Nagyszerű! Ül, figyelj, szlalom. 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 Milyen érdekes, hogy 10 hetes kiskutya, hogy mennyi kutya van a közelben, mennyiféle szag, és már nem koncentrál másik, csak rá. Ül. Szuper! Nagyon okos kislány. Így, nagyszerű. Jön a kézjel leépítése. Ül. Amit mondtam, már nincs megvezetés. Britta, feküdj. Szuper. Nem mozdult a kéz, csak ott tartottam. Fókuszpont még a kezemen volt. Átállítom a fókuszpontot. Feküdj. Nem. Figyel. Figyel. Szuper. Ahogy rám nézett, jutott. Tehát minden, az a jó ebbe, hogy csodálatosan működik minden. Tehát az lenne a baj, hogy csak magyaráznék, fogok egy kutyát, nem az történik. Az a legjobb, hogy mindig összeválogatom olyan módszereket, ami a leghatékonyabb és a legtöbb kutyára igaz. De nyilván próbálkozok minél többféle módszert megismerni, ahhoz, hogy ha valakinek másfajta gondja van, annak is tudjunk segíteni. Na mutasd meg ezt is, mert nagyon akarom. Figyelj! Kacsi! Így. Másik! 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 Kacsi! És nagyon fontos, hogy mindig csak a nyugodt vezető energiát tud irányítani. Ül, kacsi! Másik! Szuper! És most kapja meg, az történik, amit én szeretnék. Ügyes! Nagyszerű! Van egy feladat, az nehezen megy neki. Figyelj, puszi. Jó. Ügyes. De most már úgy látom, hogy ez is kezd egyre jobban. Britta. Britta. Nem, gyere. Ül. Szuper. Puszi. Figyelj. Britta. Puszi. Puszi. Na most már kajára koncentrál nagyon. Az lesz az. Puszi. Ez a érdekes nála, hogy ez egyszer megy neki, utána meg az összes feladatot mindjárt akarja, ezzel nehezen megy. Úgy érdemes elkezdeni tanítani, hogy mutat, megérintéseket és arra. Ugye, utána ide rakom, megérintés arra, és utána már figyelem a parajzol. Nekem mutatom majd később a tárgyalás, ugye, hogy látom. Jó.
vele a dicséretet. Igazán magától hozta a forgást. Forog. Forog. Nem jó. Forog. Szuper. Figyelj. Vissza. Forog. Forog. Próbálom kisebb mozdulatra. Forog. Forog. Yes. Amíg nem csinálja, addig nincs lyukat. Jó, és ahogy azt csinálja, rögtön megerősítem a